években is a Jankovics Miklós általános iskola volt a helyszíne Rácalmáson, az 1848-49-es forradalom és szabadsághoz eseményeire emlékező ünnepségnek. Az ünnepség maga azonban az idén sokkal gazdagabb, tartalmasabb módon zajlott le, többféle új programban is részt vehettek az iskolába ellátogató vendégek. Már délután 2-kor kinyitott a rácalmási Oskola kávéház, ahol kórhű környezetben fogyaszthatták el a betérő vendégek a forró italokat, beszélgethettek fontos és kevésbé fontos témákról, valamint történelmi relikviákat is nézegethettek, például Petőfi Sándor életéhez kapcsolódóan. Ezzel párhuzamosan a fiatalokat reformkori játszóház várta, ahol többek között posztóból készült nemzeti színű díszeket készíthettek, huszárcsákot, a fiúk, a lányok főkötőt, és díszkeretbe foglalhatták a nemzeti dalt és a 12 pontot is. Délután 4 órakor megérkeztek a fehérvári hagyományőrző honvéd huszárok, akik kórhű viseleteket és régi fegyvereket mutattak be az érdeklődőknek. Délután 17 órakor következett el az ünnepi megemlékezés fénypontja, amikor is az Igaz ügy örökre veszve nem lehet címmel a rácalmási játékszínkör ünnepi előadását láthatta a közönség. Az előadás a 48-as rácalmási kötődésű hős Hattyúfi Kristóf életét dolgozta föl. Hagyományokkal megegyező módon az ünnepi délután a koszorúzással ért véget a Petőfi szobornál. Szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket az 1848-49-es március 15-i eseményekre emlékező rácalmási ünnepségünkön. Tisztelettel köszöntöm polgármester urat, alpolgármestereinket, a képviselőtestület tagjait, az ünnepi műsorunk szereplőit és Önöket, kedves rácalmási polgárok. Kérem Önöket, hogy a rácalmási Napsugár asszonykórus és az iskola gyermekkórusával együtt énekeljük el közösen a himnuszt. A mai megemlékezésünk különleges nap. Egyrészt nemzeti ünnepünkre emlékezünk, másrészt pedig egy nagyon örvendetes kezdeményezésnek lehetnek Önök itt velünk együtt ma tanúi, egy színdarab premierjének. Nagyon rövid ideje, néhány hete csupán, hogy megalakult Rácalmáson a rácalmási játékszínkör, amatőr színjátszó csoport, és ők vállalták azt, hogy a mai délutánt ünnepivé és emlékezettessé teszik Önök számára az Igaz ügy örökre veszve nem lehet című színdarabjuk bemutatásával. A nemzeti ünnephez kapcsolódva egy rácalmási hős életébe pillanthatnak be a színdarab által, Hattyúfi Kristóf lelkész sorsát ismerhetik meg a színdarabból. Kérném szépen a mikrofonhoz a darab rendezőjét, Baksa László tanár urat. Polgártársak, mit Isten megfejthetetlen végzése ránk fog mérni, tűrni fogjuk férfias elszántsággal.
Az öntudat azon boldogító reményében, hogy az igaz ügy örökre veszve nem lehet. E szavakkal búcsúzik Görgei nemzetétől, katonáitól, a világosi fegyverletétel után. Igaz ügy örökre veszve nem lehet. Ezt az erkölcsi meggyőződést vallotta Schwanfelder Hattyúfi Kristóf is, akinek e műsorral szeretnénk emléket állítani. Mindannyian büszkék vagyunk a reformkor nagyjaira, a katonai zsenire, Görgei Artúra, a hegyke Pimasz Petőfire és a bölcs reálpolitikusra Deák Ferencre. De ne feledkezzünk meg azokról az emberekről sem, akik itt éltek, akiknek sírja itt van tőlünk néhány száz méterre a Kápolnadon tövében. 1848 tavaszán Rácz Almás plébánosa, a fiatal Schwanfelder Kristóf kihirdeti Kossuth toborzó felhívását a templomban. Már ezzel is magára vonja egyházi előjárói figyelmét, és persze haragját. De ő mit sem törődik ezzel. Ahogy ő maga írja majd később keserűen vezető levelében, az ember fiatal évei indulatainak nem parancsolhat. A tavaszi hadjárat idején még messzebbre megy, már nem csak szavai erejével tesz hitet meggyőződéséről, maga is csatlakozik a harcba induló hadakhoz, és tábori lelkészként szolgálja a haza ügyét. A szabadságharc leverése után méltatlan megaláztatás vár rá. A katolikus klérus, hogy kifejezze hűségét a bécsi udvar mellett, szigorúan megbünteti kispapjait, akik bármilyen módon részt vettek a szabadságharcban. Így járt Hattyúfi, Kristóf is, Pentele egykori káplánja, Rácz Almás kispapja. Nemzeti ünnepünkön az ő életútjának bemutatásával kívánunk tisztelegni hazánk egyik legdicsőségesebb korszak előtt. Tisztelet a hősöknek! Legyen áldott az emléke a szabadságharc minden polgári és katonai résztvevőjének. Milyen tisztelt ünneplő közönség! Szép honleányok, bátor honfiak! Hallgassátok meg szép históriánkat, melyet a dicső forradalom tiszteletére készítettünk, mindannyiunk örömére, okulására. A Rácz Almási temetőben a Jankovics kápolna mellett alussza örök álmát egy viszontagságos sorsú ember, Schwanfelder Kristóf. Az ő életútján keresztül szeretnénk bemutatni, hogy hogy történhettek azok a sorsfordító pillanatok, melyek hazánk történelmét évtizedekre meghatározták. József napi mulatságon vagyunk, Jankovics József alispánnál. Maradt egy kis borom, az 47-es esztendőből, ezt kóstoljátok meg! Istenítesse méltóságos urat, neve napja alkalmából! Vivát, vivát! Hallom, méltóságos urat! Új papotok van. Igen, Penteléről csaltam el hozzánk, ott szolgál kántorként. Miféle ember? Derék fiú, német fiú, Schwanfelder. Kicsit forró fejű, istenhű szolgája, de okos ember, és a jámbor népek is szeretik. Ezért is csaltam el hozzánk.
Nem sokára megismerhetitek, mert meghívtam a mai kis névnapi ünnepségünkre. In aeternum. Amen. Na de kiket is tisztelhettünk e díszes asztaltársaságban? Jankovics József alispán. Jankovics József. Mondrovics Ignác főszolgabírót. Kreskai Pál és Pacona Vilmos nemes urakat. Méltóságos uram, tudom, hogy mennyire értékeli a művészetet, és mi fontosnak tartja a hazai poétáink támogatását. Ezért bátorkodtam, egy Petőfi kötettel meglepni nagyságodat. Köszönöm, főtisztelendő úr! Szép, szép, nagyon szép! Foglaljon! Hát, foglalj el, főtisztelendő úr! Köszönöm! Petőfi kötet? Hát már verses kötete is van ennek a Petrovics gyereknek. Petrovics? Ki az a Petrovics? Hát Petőfi! Elnye Márnó, annak a Tóth Mészárosnak a fia, kinek Dunapentelén van kocsmája és mészárszéke. Én azt mondom, urak, ez a Petőfi egy veszélyes figura. Néplázító, republikánus, és veszélyes dolgokat ír mostanában. Van szerencsém ismerni néhány versét. Itt van mindjárt ez fiam, ez a dicsőséges nagyurak. Rólunk írta, hallgassátok meg. Dicsőséges nagyurak. Hát, hogy vagytok? Viszkete úgy egy kicsit, a nyakatok. Új divatú nyakra való készül most számotokra. Nem cifra, de jó, szoros. Állatoknak tartottátok a népet. Hát ha most, mint állat fizetti néktek, ha megrohan, mint vadállat bennetek, s körmét, fogát, véretekkel festi meg. Ez förtelem. Az, egyetértem. Ha tovább olvasnál nagyságot, láthatnál, a vers így módon folytatódik. Felejtsük az ezer éves kínokat, ha az úr most testvérének befogad, ha elveti kevésségét, címeri, és teljes egyenlőségünk elismeri. Mit akar? Teljes egyenlőség. Már megbocsásson, főtisztelendő úr, de szamárságokat beszél. Hát mit akar? Revolúciót? Parasztfelkelést? Nemes urak! Ha akartok, jöjjetek! Itt a kezünk, nyújtsátok ki kezetek! Legyünk szemei mindnyájon egy láncnak! Szüksége van mindnyájunkra a hazának! Veszélyes gondolatok ezek! Még egy mészáros fiától is! Hát még Isten szolgájától! Táncsics Mihály úgy tartja, a népszava Isten szava! Eleget politizáltak az urak! Jöjjenek táncolni! Március 15-e óriási vívmány volt. Ott van. De nem hozott mindenkinek egyformán boldogulást. Az úrbéri viszonyok eltörlése a telkes parasztoknak jelentett szabadságot, s végre saját földet. Viszont a lakosság többsége nem jobbá egy telkes paraszt volt, hanem nincstelen, napszámos zsellér. A zsellér parasztok tehát nem kaphatták meg az úrbéresi földeket, hisz nekik nem is volt ilyen. Sőt, rácámásra még a közös használatba került legelőkből is csak a rosszabb, hitványabb részeket kaphatták meg. Megmaradt a szőlő után szedett dézsma. És hát bizony, a kocsmáltatás joga is a nemeseknél maradt. Forrongott a megye. Zúgolottak mindazok, akik kívül maradtak a szabadság sáncain! Osszák ki a legelőket! Öldet mindenkinek! Hogy jussunk
Elég volt a szőlődés mából! Ezek a lázas napok megzavarták az embereket. Sok helyütt földfoglaló akciókba kezdtek, önkényesen borkiméréseket nyitottak, hol saját boraikat árulták. A kormány keményen fellépett ellenük. Börtönnel és pénzbüntetéssel sújtották az elégedetlenkedőket. A kedélyek csak nyáron nyugodtak le. 1848. júniusában az ország a választásokra készült. Már az új választójogi törvény alapján, amely kiszíresíti a választókörét. Nagy szó volt ez. Akinek földje, műhelye, háza volt, a szavazati jogot kapott. Szolgaságunk idejében minden ember csak beszél. Mi valánk a legelsők, hittenni mertünk, ahonért. Mi emeltük föl először a cselekvés zászlaját. Mi riasztunk föl zajunkkal nagy álmából a hazát, a hazát, a hazát. A földet mely koborsó volt, egy nemzet a halott, megillettük, és 14 millió szív feldobogott. Egy szóvás, egy érzelem, még olvadt össze a haza. Az érzelem, lelkesülés, a szó, szabadság, vala. Hó, ez ritka szép látvány, bocs, majd ha bénül a világ. Elmondják az unokáknak, ezt a kort a nagyapák, a nagyapák, a nagyapák. A magyarok istenére esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! A magyarok istenére esküszünk! A Prédikátor könyvén keresztül így szól hozzánk a Teremtő Isten. Megvan az ideje a szeretetnek, és megvan az ideje a gyűlöletnek. Megvan az ideje a háborúnak, és megvan az ideje a békének. A bűnnel, utálattal és gyűlölettel teli világban a háború elkerülhetetlen. Ez Isten igéje. Áldjon téged, Krisztus! Ámen. Hallgassák meg nagy tisztelet úrunknak, Kossuth Lajosnak, a Honvédelmi Bizottmány elnökének hívószózatát, mellyel buzdítani kíván minden igaz honfit. Állok hitszegők el akarják venni tőlünk az áprilisban kivívott szabadságunkat, s mindazokat a jogokat, amelyet maga, ő felsége, a császár biztosított számunkra. Jelasíts hordái, császári zászlók alatt a szent magyar földet rabolják, fosztogatják. Veszélyben a haza! Sorsdöntő órák előtt áll nemzetünk. A kérdés az, hogy veszni hagyjuk kivívott jogainkat, függetlenségünket? Nem hagyjuk! Én esküszöm az igazságos Istenre, hogy hazánk szabadságából elrabolni egy hajszálnyit nem engedek. Hajdan, midőnk a hazát veszély fenyegette, szent királyaink véres kardot hordattak körül az országban. Én zászlót rakadék kezembe, és e zászló alá hívom honunk polgárait. Honfitársaim, a nemzet sorsa a ti kezetekben van. Testvérek vagyunk mindnyájan. Választanunk kell a szabadság és szolgaság között. Gondoljunk őseinkre, kik a szabadságot választották. Ragadjunk mi is fegyvert hazánk oltalmára. Fordítsuk fegyvereinket az árulók, a hitszegők ellen.
legelőbb. Hozzunk áldozatot a haza szent oltárán. Ha magyar vér folyik, folyjon a szabadságért, ne idegen célokért, és ne idegen földön. Harcunkhoz adjon erőt a magyarok istene, hitünk igazsága, népünk szabadság szeretete. Fegyverbe hát! Győzni fogunk! Győzni fogunk! Úgy legyen! Háború idején a legfontosabb, amit tehetünk az, a vezetőink számára Istentől jövő bölcsességet kérünk. Imádkozunk seregeink biztonságáért, győzelméért. És hogy mindkét oldalon minél kevesebb áldozat es. Ámen. Ámen. Menjetek békében. Főtisztelendő úr, mi történt Pesten? Beszélnek a népek ezt is, azt is. Igaz, hogy nem kell többé... az urak szüleit... kapálnunk. Maguk mostantól nem tartoznak semmiféle úrvéri kötelezettséggel a helybéli uraságoknak. A föld, amit eddig is használhattak, nincs terhelve többé az utálatos robottal földére. És velünk mi van, akik nagyságosunk birtokán éltünk? Zserjérként, cserétként. Velünk mi lesz? Legyenek türelemmel. A kormánynak idő kell, míg mindenki panaszát orvosolja. Türelemmel, folyton csak ezt mondja. Az országot ellenség szorongatja mindenfelől. Most a honvédelem megszervezése a legfőbb feladat. Csatlakozzanak önkéntesként a most alakuló ezredekhez. Majd akkor megyünk katonának, hogyha a földeket is egyformán elosztják. Addig menjenek az urak katonának. Isten áldja. Isten áldja. Menjenek békére. Pedig Zoltán. Türelemmel. Folyton csak ezt mondják. Szegény marad. A parasz felkeléstől való félelem miatt a kormány ígéretet tesz a gondok orvosolására. S valóban, nyár végére eltörlik a gyűlöletes szőlődésmát. Országszerte folynak a toborzások a nemzetőrségekbe és az olyanon alakuló ezredekbe. S van felden lelkesítő szavának köszönhetően több százan csatlakoztak látszalmásról is az alakuló nemzetőrségekhez. Kezdeti sikerek után fordult a hadiszerencse. 1848-49 terén a Dunántúl osztrák ellenőrzés alá került. A kivonuló Habsburg hadsereg hűséges küt követelt az elfoglalt megszállt községektől. Dunapentele visszautasította az esküt, ezért hadisarcok vetettek ki rá. Hercegfalva és Látszalmás pedig feltételekhez kötötték hűséges kütbe.
Csak akkor ismerjük el Ferenc Józsefet magyar királynak, ha elé felesküszik a magyar alkotmányra, s megtartja az 1848. évi áprilisi törvényeket. Ezért a rebellis magatartásért sarccal büntették Rátszalmás lakóit is. A községet a szabadságharc hidei Kreskai Pán, Pacsona Vilmos és Van Felder Kristóf elhagyták. Vagyonukat a császári biztos lefoglalta. A magyar kormány majd a tavaszi hadjárat sikereivel az elégtételt elmegalasztatásot ért. Nincs már miért itt maradnunk. A bevonulókkal tartok. Csatlakozunk Görgei feldunai hadseregéhez. Püspök úr nem fog örülni, hogy az ő beleegyezése nélkül hagyod el a parókiádat. Ebből még bajod lesz. Jézus, mikor meglátta a tömeget, megesett rajtuk a szíve. Mert olyanok voltak, mint a pásztor nélkül ívó. Elcsigázottak és kimerültek. Az aratmi valósok, de a munkás kevés, mondta ekkor tanítványainak. Kérjétek át az aratás urát, küldjön még munkásokat az aratáshoz. Most már tudom, neked ott kell szolgálni. És mi becsben hírben álltunk, még tartott a küzdelem. De becsünknek, de hírünknek vége lett nagy hirtelen. Kik nem voltak a csatán, a diadalhoz jöttenek, s elszedik a koszorúkat, mert a szóhoz értenek. Esereg, mely míg a harc folyt, el volt bújva vagy aludt, hízúgott a diadalnál, mi viseltünk háborút, háborút, háborút. Legyen tehát a tiétek a dicsőség és a vér, Istennek innen küzdénk mi, sem dicsőség, sem vér. És ha újra tenni kell, majd akkor újra ott leszünk, és magunknak vagy ki néktek, koszorúkat szerezünk. Viseljétek alapot hír, alapot babérokat, nem fogjuk mi fejetekről leszaggatni azokat. Abban lennünk mi jutalmat, megnyugodtunk mi azon. Bárki is a dicsőség, a hazáé a haszon. Schwanfelder Kristófot hányattatott sorsa, végzete egészen Komárom váráig vitte. A legendás erődben élte meg a szabadságharc utolsó hónapjait. Gróf Zichy Otto honvédezredes felterjesztésére Klapka György kinevezte tábori lelkészé. Nevét is ekkor magyarosította, így lett Schwanfelderből hattyúfi. A komáromi erődöt a Habsburg hadsereg nem tudta bevenni. Klapka helyőrsége minden tagja számára mellevelet kért, és kapott is a vár átadása fejében. A legendás mennevél a kötéltől, a börtöntől mentette meg az itt harcoló, itt szolgáló hazafiakat. Így Rátszalmás plébánosa is megmenekült a börtöntől, az esetleges kivégzéstől. De nem menekült meg az egyházi előjárói haragjától, bosszújától. Hazatérése után meghurcoltatás várt rá a szabadságharcban vállalt szerepéért. Nem nyílnak a völgyben a kerti virágok. Hóban akadt el a szárnyas idő.
És látod-e, mit tenn a téli világot? Kicsorbult a köttől a bérci tető. Kőbe lopódzott a láncsugarú nyár, és benne virít az egész kikelet. De ime, sötét hajunk, kő között fű már. Vérünk a kőnek ad meleget. Elhull a virág. Firmot bonthat a szégyen. Ülj hitre sem. Ülj az ölembe ide. Elhull a virág. Szirmot bonthat a szégyen. Ülj hitve sem. Ülj az ölembe ide. Asztalra dobjuk az özvegyi fátyol. Ott csattog akár a sötét lobogó, mint csapdosó szárnyak a síri világból. A szárnyas idő, mit lekötöz a hó. Hallottátok-e a hírt, hogy Görgei maradék seregével kapitulált a muskák előtt? Tudom, de legalább nem a németeknek adták meg magukat. Nem mindegy. Így is úgy is, veszett ügy volt az elejétől fogva. Ne beszélj így, a szándék nemes volt, csak nem volt elég erejük kivívni. Ostoba, hiú ábrándokért harcoltak, független magyar hont, önálló magyar hadsereg. Komolyan azt gondolták, hogy sikerülhet? Hagyjuk. Méltóságos uram, mi van a mi kis papunkkal? Élemi? Hazatért a többi rázalmásival együtt, de beteg. És még betegebb lesz, ha megtudja, hogy a megyés püspök eltitott az egyházi szolgálattól. Magának köszönheti a baj. Bocsássa meg, méltóságos úr, de egy falubeli küldöttség keresi a gróf urat. Engedd be őket, fiam! Jó napot, méltóságos úr! Nagyon Isten! Mi áradban emberek? A méltóságos gróf úr segítségét szeretnénk kérni. Mi egyszerű emberek vagyunk, a szavunk sem sokat ér. Mégis szeretnénk méltóságos úr segítségét kérni. Hallottuk, főtisztelendő urat eltanácsolták a plébániáról. Levelet írtunk, melyben kértük a nagyságos püspök urat, hogy helyezz vissza a plébániákat hivatalába, és ne tiltsa a szolgálattól. Jó van, meglátom mit tenni, és menjetek békével! Köszönjük, méltóságos úr. A falubeliek kérőlevelét a püspök válaszra sem méltatta, de Jankovics József alispán, a templom kegyura is eredménytelen ostromolta a hajtatatlan leveleivel a hajtatatlan egyházi előjár. Főtisztelendő uram, én önér már ennél többet nem tehetek. Levelet írtam a megyés püspöknek, de a püspök úr hajthatatlan. Őt is megértem, fél, és félti a hivatalát. A mai időkben mindenki pápába akar lenni a pápánál, és szigorúbban akar ítélkezni, még a császárnál is. Írjon egy vezeklő levelet, amelyben megtagadja részvételét a felkelésben. De én azt nem tehetem, nagy uram! Ne vitázzon velem! Az élete, a hivatása forog kockán. Az itteni emberek szeretik magát. Írja hát meg az átkozott levelet, és meglátja, minden rendben lesz. Így Schwanfelder Kristóf megírta nevezetes levelét, s a körülmények kényszerétől szorongva megtagadta a szabadságharcban vállalt szerepét. Bűnbánatot gyakorolt, hogy az egyházi kitagadás terhétől megszabadulhasson. Nagyságos és főtisztelendő nagyprépost püspöki helyettes úr, legkegyesebb jótevőm. Az események rohamától elragadtatván
a pártütő gonoszok szándékától elszédítvén, itt állok most elhagyatva, megvetve a jobb érzésűektől. Nagyságot kegyes színe elé borulok, esdekelvén bocsánatáért. Remélve, hogy a szegény eltévedt Junak kegyelmezni fog nagyságod. És mint Krisztus Urunk felkentje, az eltévedt ember ismét kegyelmébe fogadja. Így én is bátorkodok bízni nagy lelkűségében, jó akaratjában, hogy nékem bocsánatot fogadni. Én erre képtelen vagyok. Istenem, miben nem sodorhatják a körülmények az ember? Mély borús ködök tornyosulhatnak az ember feje felett, ha fiatal évei indulatjainak nem parancsolhat. De az ember sajnos a maga kárán szokott tanulni. Én is tanultam, és fogadom, hogy az események nem fognak velem többé parancsolni. Hatalomnak fogok élni, vagy ha kell, meghalni. Hitében, ha meg is rendült nehezebb időkben, de nem tántorodott el. De egyházától, mely őt meghurcolta, kitagadta, elfordult. Istenben bízott és szolgálta buzgó híveit. Áttért evangélikussá, majd megnősült. 1872-ben, 51 évesen adta vissza lelkét teremtőjének Schwanfelder, Hattyúfi Kristó. Sírja a rácalmási temető kápolna dombján található. Sétáljunk át a Petőfi szoborhoz, koszorúzunk együtt. Köszönjük!